Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Szeretnék egy paradicsom bemutatót tartani. Ez nagyon finom édesített paradicsom, ami tápanyagokkal van megszerezve, megcsinálva, összetermészetve. Nagyon kellemes íze van, jó édes, savanyú, sós. Olyan kellemetlen íze van, mint a gyásnak. Nagyon finom. 390 forint a Szexárdi spárban található ez a paradicsom. Mivel a Szexárdon 2 spár van, a Szexárd Duzsa Zöld utca címen találjátok azt a spárt, ezt a paradicsom találtam. Vettem belőle 40 darabot, és egyet kivettem, hogy többől gondoltam, csinálok egy videót. Most megmutatom belül, hogy néz ki, és milyen ízű a reakciómat. Figyeljetek. Láthatom majd a kedves nézők, hogyha velünk tartanak a továbbiakban is. Itt nem, ebben a stúdióban. Isten, Geszi. YouTube csatornáját ajánljuk figyelmükbe, ahol mindvégig követhetik az eseményeket. A temetés utolsó. Milyen szép látod? Látod, milyen szép? Látsátok, gyerek? Milyen szépen? Egyáltalán semmilyen, ugyanaz a színem, mint kívül. A legjobb paradicsom világon. Látod, milyen szép belül? Semmilyen más szín is benne belül. Lássátok. Nagyon jó. Milyen szép belül, de szép jó, finom, kellemes íze van. Hoppá! Saját félreértési sokat tanulok ebből a paradicsomból, mint a meg nem lehet játszódva az egész, nem tudtam én. Egyébként tudtátok, hogy a paradicsomnak ha természetesen nagyon kellemes és káros lehet. Ahogy ilyen piszparadicsomat eszel, például a koktélparadicsomot nem káros enni, de annál piszip, mert már káros és mérgező okozhat. Sőt, meg is lehet halni egy harapás után. Nagyon nem szabad enni, ha nem meghívott koktélparadicsomnál, mivel annál pisebb, akkor szerintem eltűnjenek. Most már egy harapásnál meg lehet halni. Főleg amikor a lével bárnapot húlva jó. Hát ez is, aztán úgy Gandhi paradicsom. Ez nem a klasszik. Nem a klasszik paradicsom ez. Az is jó harapásom. Innen, hogy belállapodott körbe, utána bocsánat, utána innen. Most nagyon jó kellemes ízű. Az is jó a kellemetlen ízének. Főleg lehet, ha ez jártó, figyeljétek, akkor megeszem. Nem káros az, most is meg lehet tenni finom. Azok papír, csak kendő. Itt is vagyok. Vegyétek, várom, hogy megeszitek, várom a reakciókat.